Január 10-e. 2026. Negyed hét este. 2 nappal ezelőtt ugye mondtam, hogy föl fog melegedni, vagyis 3 nappal ezelőtt. Fölbelegedett tegnap 10 fokra. 10 fok volt. Elolvadt a hó. Nagyjából. Na és másnap. Sok elolvadt, az biztos. De most szakad már megint. Ez hihetetlen, nem tudom, hogy lehet látni. Eszméletlen. Eszméletlen.